a growing genuine support for the left-wing parties between 45 and 47, or, as is often said, did in fact the Communist Party cheat in 1947 and seize power? Tehát 45 és 47 között a kommunista pártnak a támogatóinak száma az valóban annyira megnőtt, illetve a 47-es választásokon visszaélések voltak. A 47-es választásokon valóban történtek visszaélések. Ez azt jelentette, hogy a szavazóknak, mert 5 millió ember szavazott, 1 vagy 1,5%-át érintette. De ez megint leegyszerűsítése lenne annak, ami történt, ha azt gondolnánk, hogy ez a 1,5-2% döntötte el az eseményeket. Nem. Az eseményeket, a társadalmi átalakulást, az, hogy Magyarországon egy népi demokratikus forradalmi átalakulás ment végben, az ennek a 2 évnek a rendkívül kiterjedt társadalmi küzdelme határozta meg, és a kommunista párt és a baloldalnak a befolyása, és a kommunista pártnak a tekintélye és a vezető szerepe ezekben az eseményekben nőtt meg. Csak egy néhányat szeretnék felsorolni. A háború után, különösen Budapest, illetve a háború alatt Budapest, de az egész ország rendkívül súlyos helyzetben volt. A kommunista párt jelszava ebben a súlyos helyzetben az volt, hogy lesz magyar újjászületés. Mit jelentett ez a súlyos helyzet? Például Budapesten a lakások, a házaknak a 75%-a elpusztult. Nem volt közlekedés, nem volt villany, nem volt élelem, nem volt víz. Különböző betegségek ütötték föl a fejüket. Tífusz járvány. Tehát egy rendkívüli helyzet állott elő, és ebbe a kommunista párt úgy lépett a nemzet elé, például Budapesten, hogy azt mondta a lakosságnak, hogy gyertek föl a pincéből, mosakodjatok, takarítsatok, tisztítsuk meg az utcákat, temessük el a holtakat, kezdjünk új életet. Tehát Budapest megmentéséért, az ország talpraállításáért egy reális nemzeti programmal lépett föl a párt. Ennek a programnak fontos része volt a földosztást. Fölosztották a földet 1947-ben, 700 000 parasztcsalád kapott földet, sok millió holdföldet osztottak föl. Most a 45-ös választások után, ahol a kisgazdapárt, tehát mondjuk a jobb oldal, a koalíció jobb oldala került ki győztesen, megkezdődött ennek a földnek a visszaszerzése. De ezzel szemben megindult a parasztok, a földhöz juttatott parasztok, és általában a lakosságnak egy igen jelentékeny mozgalma, földet vissza nem adunk jelszóval, és ez szinte az egész országra kiterjedt. Ez a tömegek nagy részét a kommunista párt és a baloldal mellé állította. Egy másik ilyen, szinte az egész nemzetet érintő ügy az infláció volt. Olyan infláció, ami Magyarországon volt 45-46-ban, ez ritka a történelemben. 46 tavaszán, májusában már az volt a helyzet, hogy több trilliárd pengőt kapott egy munkás, és mire megkapta azt a pénzt, amit kosárba vitt haza, egy zsemlét vehetett érte. Most nagy vita volt, hogy kerüljünk ki ebből. A kommunista pártnak volt programja az infláció felszámolására. A programot 46. augusztus 1-én megkezdték ennek a megvalósítását, és megszületett a jó forint. Egy másik ilyen vitatott kérdés nem érintette annyira a lakosság minden rétegét, mint a föld és az infláció, hogy mi legyen, mert még 46-ban Magyarország királyság volt. Köztársaság legyen, vagy királyság. A kommunista párt és a baloldal a köztársaság mellett volt. A jobb oldal a királyság mellett. Egy másik kérdés, az üzemi bizottságok. Az üzemi bizottságok 44-45-ben hatalmi intézmények lettek. 45-ös választások után visszajöttek a tőkések, és ki akarták venni ezt a hatalmat az üzemi bizottságok kezéből. A kommunista párt, a szociáldemokrata párt a szövetségben ez ellen föllépett, ezt megvédte.
kisebb kérdésekben. A falvakban malmok voltak. Megindult a malmok a gazdag parasztok vagy a földbirtokosok kezébe voltak. Megindult a harc azért, hogy ezeket a malmokat községesítsék, hogy ez a dolgozó parasztoknak hasznosabb legyen. Ez megint a falusi lakosságot kettéosztotta. Az egyik oldalon ott álltak a dolgozó parasztok, a bal oldalon a kommunista párttal, a másik oldalon ott állt a reakció a gazdag parasztokkal. Tehát ezek a társadalmi, politikai küzdelmek azt jelentették, hogy ezekben a kommunista pártnak szövetkezve a baloldallal programja volt, nemzeti programja, és így a dolgozó tömegeket meg tudta nyerni. Ez az oka és forrása annak, hogy 47-ben több mint 60%-ot kap a baloldal. Why did you think only the Communist Party and not the other left-wing parties or the Peasant Party could bring socialism to Hungary? Why did you think only the communists could do that? Tehát abban az időben miért gondolta ezt, hogy csak a kommunista párt képes Magyarországon a szociális programját megvalósítani? Miért nem a többi baloldali pártok? Nem gondoltam azt, hogy egyedül a kommunista párt, hanem a kommunista párt szövetségben a többi baloldali párttal, különösen a szociáldemokrata párttal, de más baloldali csoportokkal. Ez a szövetség már a háború alatt kialakult. De azt tapasztaltam, hogy a kommunista párt az, amelyik a legkövetkezetesebben harcol azért, hogy Magyarország szembeforduljon a fasiszta hatalmakkal, hogy csatlakozzon a antifasiszta koalícióhoz, és ezért elsősorban a mi pártunk tagjait, fiatalokat, idősebbeket börtönöztek be, 939-től 44-ig sok ezret, és azt tapasztaltam, hogy a párt a legkritikusabb pillanatban, például 944 őszén, olyan nemzeti programmal lépett föl, amely tömöríteni tudta az összes haladó nemzeti irányzatokat. Could you give briefly one or two examples of what you were doing as a communist, a young communist in the late 40s and early 50s? Mesélne arról, vagy mondani egy-két példát, hogy mit csinált maga, mint ifjú kommunista a 40-es évek végén és az 50-es évek elején. A 40-es években a kommunista párt ifjúsági titkára voltam. Hát így részt vettem a párt harcaiban, munkájában, különösen az ifjúság politikai, társadalmi kérdéseivel foglalkoztam. És hát nem csak én, hanem mindazok, akik feladata voltak megbízva. A mi feladatunk az volt, hogy segítsünk az ifjúságon, és ebben a nagy társadalmi átalakulásban az ifjúság minél nagyobb rétege vegyen részt. Nagyon sok problémája volt a háború utáni magyar ifjúságnak. Például az iparban tanoncok kellettek. Tanoncotthonok kellettek ehhez. Szakmai utánpótlás kellett. Az Magyarországon ebben az időben 10 000 egyetemi és főiskolai hallgató volt. Ezek közül mindössze 3-4% volt munkás paraszt hallgató. Mi mozgalmat indítottunk azért, hogy több egyetem legyen, több főiskola legyen, néhány év alatt a 10 000 helyett több mint 40 000 főiskolai hallgató és egyetemista lett, és a munkás paraszt hallgatók létszáma 3-4%-ról 45-50%-ra fölment. Ehhez támogattuk a kollégiumi mozgalmat, elősegítettük azt, hogy a fiatalok egyetemre kerüljenek. És a történelemben ritka pillanat az, ami 1947 és még 48 utáni években is végbe megy Magyarországon, egy egész társadalmi, állami átalakulás, amely azt jelentette, hogy 220 000 új ember kellett vezető pozícióba, és ebből 50 000 fiatal volt 20 és 35 év között. Tehát mi az ifjúsági szervezet ezt elősegítettük, és elősegítettük azt, hogy fiatalok legyenek üzemi igazgatók, tanácselnökök, illetve akkor még polgármesterek, vagy kerüljenek a polgármesteri hivatalba, katonatisztek, rendőrtisztek, állami vezetők a közigazgatásban. Szóval ez egy
jelentős változást és nagy perspektívát jelentett akkor az ifjúság számára. As a brief example of your work, can you describe to us how you helped young peasants to come into industry and university in Budapest? How you helped them find places to live and so on? Elmesélni azt az életéből, hogy hogyan segítette a paraszt fiatalok egyetemre kerülését, hogyan segített nekik lakást szerezni, vagy kollégiumot. Hát nem csak én, hanem az a mozgalom, amelyet mi segítettünk kibontakoztatni, például ipari tanuló otthonok. Hát a mai Népköztársaság útján, annak a Városliget felé eső részén nagyon sok villa volt akkor is, ezek most is megvannak. Ezek a villák mind, vagy a túlnyomó többsége gazdag gyártulajdonosoké voltak, és ezek a paraszt fiatalok, akik följöttek Budapestre, hogy ipart tanuljanak, de nem volt lakásuk, nem volt élelmük, előmozdítottuk ezt a tanonc otthon építő mozgalmat, és ezeket a villákat lefoglaltuk, és ide bekerültek ezek a paraszt fiatalok, ipari tanulókká váltak. De igaz, hogy itt gyönyörű bútorok voltak, hát néha ezekben a bútorokban kár származott, és hát ugye nem tudtak úgy vigyázni rá, de viszont egy új nemzedéke nőtt föl a magyar iparnak ezek közül, a paraszt fiatalok közül. What do you think were the main reasons for the mistakes and illegalities of the Stalinist period in Hungary? Mit gondol, mik voltak a legfőbb okai a sztálinista időszakban a hibáknak, amiket elkövettek, és visszaéléseknek? Mi volt ennek az fő oka? Én azt hiszem, hogy ennek nagyon sok oka volt. Az egyik az, hogy figyelembe kell venni azt, hogy az egész szocializmus 70 éves. Egy új társadalmi rendszer létrejötte, a kapitalizmus például több száz évig tartott, amíg kibontakozott. Hát a szocializmus az tulajdonképpen még egy fiatal társadalom. Tehát történelmileg, megítélésem szerint ezt messze menően figyelembe kell venni. Na most konkrétan, ha nézzük Magyarországot, hogy mi volt az oka ezeknek, azt hiszem, hogy nem alapvető, de egyik alapvető oka a hidegháború kibontakozása volt, és a hidegháborúra való nem megfelelő reagálás. Na most mit értek ez alatt? Tehát úgy tűnt, hogy az Amerikai Egyesült Államok vezetésével háború lesz. Erre a háborúra föl kell készülni. Ezért ugye a kormányzat, meg a pártvezetés olyan politikát alakított ki 1948-49 után, amely az egész társadalmi fejlődést mesterségesen, ezt csak később is láttuk így, és láttam így, mesterségesen meggyorsította. Tehát gyorsan ipart fejleszteni, gyorsan a mezőgazdaság szocialista átszervezését létrehozni, gyorsan az egész állami életet átalakítani, és, ami most a törvénytelenséget illeti, egy abszolút biztonságra való törekvés. Egy olyan biztonságra való törekvés, ami nincs. Ez ebben jött létre ennek a bizonyos éberségnek az eltúlzása, amire szükség van, de nem olyan torzított és túlzott formában, mint akkor, és egy bizonyos félelem attól, hogy azok, akik Magyarország szocialista társadalmi rendszerét meg akarják dönteni, meg akarják semmisíteni, azok nagy erővel bírnak. Ilyen erők voltak. Van egy angol író, Stuart Stephen, ennek van egy kitűnő könyve erről,
hogy az Amerikai Egyesült Államok, mert ez az író, újságíró, történész, a Stuart Stevens évekig tanulmányozta, hogy az Amerikai Egyesült Államok politikája és különböző intézményei hogyan játszottak közre a törvénytelenségek kialakítására. Tehát hogyan építettek Stalin bizalmatlanságára, Rákosi beteges bizalmatlanságára, és hogyan hoztak gyanúban különböző embereket. Tehát ennek is szerepe volt. Tehát ez egy komplex dolog volt, amiben persze az alapvető ügy az a párt vezetésében lévő hibák és hibás szemléletnek a kialakítása és kibontakozása volt. What were the reasons in your view for the events of 1956 and why did the Red Army intervene? A maga véleménye szerint mi volt az 56-os eseményeknek az oka, tehát mi váltotta ezt ki, és miért lépett közbe a Vörös Hadsereg? Az 56-os ellenforradalomnak 4 fő oka volt. Az egyik a párt és a kormány vezetésében, politikájában lévő súlyos torzulások és hibák. Ebből most csak egyet emelnék ki, ennek következtében 1951 és 53 között az életszínvonal 20%-kal csökkent Magyarországon. De hát ez csak egy tényező. Ez a politikának a torzulása, ez kihatott az egész társadalmi és állami életre. Tehát ez volt az alapvető ok. A másik ok, nagyon lényeges ok volt, hogy és ez a hiba mondjuk Rákosi nevével jelezhető. Jó lehet, nem csak ő volt ezért hibás. A másik ok erre való helytelen reagálás. Ezt mi úgy fogalmazzuk, a mi frazeológiánk szerint kibontakozott egy revizionista irányzat, amelyet Nagy Imre neve fémjelzett, amelyiknek az egyik legfőbb hibája az volt, hogy szinte mindennek, amit korábban a torzulás következtében hibát elkövettek, mindennek az ellenkezőjét, vagy majdnem az ellenkezőjét állította. Ez a revizionista irányzat, ez maga köré gyűjtötte, akarva, nem akarva, az országnak mindazokat az irányzatait, amelyek nem a hibák ellen, mert a revizionista irányzat elsősorban a hibák ellen lépett föl, de egy olyan egységet hozott létre, amelyben a domináns szerep azoké lett, akik a rendszer ellen léptek föl. A harmadik fő ok az Egyesült Államok vezetésével folytatott olyan politikai hadviselés, amely reményt nyújtott az itthon élő reakciósok számára, hogy az Amerikai Egyesült Államok, ha Magyarországon megkezdődik egy mozgalom, különösen fegyveres mozgalom a népi demokratikus rendszer ellen, minden támogatást, beleértve a katonai támogatást is meg fogják kapni. Ezt 1953-től kezdve a Szabad Európa Rádió állandóan hirdette, magyarázta. Nagyon érdekes, és föl szeretném hívni a figyelmet arra, hogy a Szabad Európa Rádió kiadta 1962-ben vagy 63-ban az ellenforradalom alatt Magyarországon lévő rádióállomásoknak, rádióadóknak az egész programját. De a saját programját, amit adott 1956. október 23-a előtt és 23-a és 4-e között mind a mai napig nem adtak ki. Azért, mert ez rendkívül kompromitáló, éppen a tekintetben, amit mondtam. Tehát a harmadik főok az Amerikai Egyesült Államok részéről folytatott politikai hadviselés. A negyedik a honni reakciónak a szerepe. Ez a 4 fő ok, ami persze nem jelent azt, hogy más tényezőknek nem volt szerepe, de megítélésem szerint ezek voltak a fő okok. A szovjet hadseregnek a föllépése 1956. október 23-án éjjel nem volt helyes, ezt a magyar kormány kérte, Nagy Imrével, meg a Gerővel, meg a többi vezetővel az élen,
központi vezetőség döntött, ez egy hibás döntés volt, mert október 23-án és még a következő napokban, a következő héten is volt elég magyar erő arra, hogy urrá legyen a helyzeten. Más volt a helyzet november 1-től. 1956. november 1-től éppen a revizionista irányzat szerepe következtében, meg a korábban elkövetett hibák alapján a reakció tömegtámogatásra tett szert, kulcspozíciókban kerültek, a hatalom átcsúszott a kezükben. Egy olyan helyzet jött létre Magyarországon, ami rendkívül csábító volt a katonai beavatkozásra. Az NSZK-ba mozgosították atomtöltettel ellátott fegyverekkel az amerikai hadsereget. Anglia és Franciaország Izraelt megtámadta Egyiptomot.